Tedd a kezed a képernyőre. Árad az energia. Gyere előbb be ide. Tudjátok húzni, mint egy Fernando! egy teljesen értelmetlen mediterrán csapkodást csinálni. 8-as, 5-ös. Fernando! Van itt! Antico. Atterale! Frutta! Good morning, sunshine. Body, fire! No drink, no smoke. Body, fire! No smoke. Mindenképp ilyen kócosan kell, igen. Monsieur le Buffon en têtu, l'absent amateur têtu. Pardon, assiamatate, fait pour du temps. Le PC pipetta en jeu, la pipetta en sérieux. A T-ból jelei azért mutatkoznak rajta. Zima. Menjek innen? Zimanko. 17-es. Спровожна стажение зиманку. Я же правая не скавня, циклонка пожута. Антициклонка пожика пожозния. Жизнь пожалуйста, конечно. Маленька пачка, не стажу, пажа. Az jó mondom, gyógyítás nem értesíti a kezelést. Küldöm az energiát. Tegye a kezét a képernyőre. Szólnak a dobok. Egy hátas dobok. A test minden része, a te tested része, az én részem a testem, a te részed a te tested. Ne rögjetek, mert én is hallom.